Életem 12. decemberét hajdulaposon töltöttem. Vakrétről a hó leestével oda mentünk telelni. Egy nagy deszkaol volt ott, zsindejtetővel. Bizony kevés védelmet nyújtott a téli hideg ellen. De valahogy az olyan gyerek, mint én, kit sose babusgattak, hamar megszokta ezt. Beletörődtem. Ha rendesen kapom a kosztot, kutya bajom se lett volna. Azám csak, hogy nagyon vékonyan kapogattam vizén. Tudja a gyászos ég, hogy miért kellett nekem kora gyermekségemben mindig éheznem. Talán azért, hogy soha többé ne tudjam felejteni, hogy el ne tántorodjak, hogy egész életemben halálig az éhezők, a leköpöttek pártján álljak. Ha az így igaz, akkor áldom az Istent, hogy megtanított éhezni és gyötrődni. De sokszor irigyeltem a disznókat, hogy azok moslékkal jól lakhatnak, a kutyákat, mert azoknak télire kivénült rossz lovakat vettek, hogy húst egyenek. Attól voltak hamisak. Egyszer én is megkóstoltam a lóhúst. Az volt ugyanis a szokás gazdámnál, hogy reggel levágta az én kenyérporciómat, természetesen annyit, mint amennyit ő elégségesnek tartott. Pár nyelet szalonna is jutott a kenyérhez, s aztán estig szó sem lehetett arról, hogy enni is kéne. Azt mertem volna csak megpróbálni, hogy kenyeret kérjek. Előre bocsátom, hogy én nem is kértem volna akkor sem, ha éhen döglök. Tudja a fene miért, de én büszke és gőgös kis kölyök voltam az ilyesmiben. Láttam a gazdám fukarságát és szívtelenségét, nem tartottam méltónak arra, hogy kenyeret kérjek tőle. Ha adott, jó volt, ha nem adott, úgy is jó volt. Egy-egy marék szemes tengerit szegeztem, volt egy kopott bográcsom, a szeggel kiúgattam, hogy olyan legyen, mint a rosta. Tüzet gyújtottam alájas a tengerit, megpergeltem benne, azt rákokattam. Természetes, hogy erről a gazdám nem tudott semmit. Vigyáztam is rá, hogy meg ne tudja, mert akkor elrajcsúrozott volna, mint a két fenekű dobot. A sikari embernek ugyanis híre kell, és szégyeli magát a világ előtt. Azt, hogy titkon bitang, úgy képzeli, nem tudja meg senki se. Szóval el akarom mondani dalomat a lóhúsról. Valami lakodalomba ment el hazúról a gazdám egy reggel, de véletlenül elfelejtett nekem kosztot kihagyni. Mondanom sem kell, hogy az ajtót szigorúan belakatolta. Megjegyzem még azt is, hogy akkor nap nem volt időm a kóró kúpok között fitetni a rajta megmaradt tengeri csövek után. Én a kúpokat se lehetett szétdúrni. Ahol disznó is van, könnyen megy, mert ráfogja az emberfia a disznóra az ilyesmit. Egy szóval, akkor nap nem volt kosztpótlékom. Este hiába vártam, nem jött a gazdám. Javában mulatott biztosan a lakodalomban. És egész nap végeztem a dolgom, és este már majd kiesett a belem az éhségtől. No, de tudtam, hogy a széltanyán, a takarmányos kertben, a kazlak alatt áll egy ágas, rajta egy rossz szekérkerék, s azon ott a kutyáknak való lóhús. Takarosan elsappogtam oda, s egy szép, fagyos, piros szeletet levágtam belőle, s vittem örömmel. Két tégla közé tüzet gyújtottam, volt egy bíjogozó tepsi, s abba elkezdtem sütni a húst. A birkák előtt kősót tartottunk, tehát sóban sem volt hiány. És zsírt is adott a jó Isten. Egy régebbi,
birkadögnek a fagyúja, oda volt összecsomózva az ágas füle közé. Vettem belőle, s örömmel láttam, hogy a tepsiben a hús alatt milyen nagyszerűen olvadozik. Így lett zsíros lóhús. Kicsit feketére sült, de jó volt. Igaz, hogy sok kálkabelű ember húzódozna az ilyen bihari szelettől, én azonban a Sinka János fia voltam, kit a jó szerencse bizony nem nagyon vett a kegyeibe. Különben is a kutyák nyersen ették a lóhúst, én pedig mégiscsak megsütöttem. A sorsom azonban nemigen volt különb, mint a kutyájé. Ám bátorma, annyi évek után bátran elmondhatom, hogy mégis sors volt. Többet aztán nem is ettem lóhúst, még ha akartam volna, se lehetett. December közepe után ugyanis elment a hó, megszűnt a fagy. A vasvillákat újra sarokba állítottuk, és legeltettünk. Néha még a nap is kisütött, enyhe lett az idő. A lóhús megpállott és megbüdösödött. A fenének se lett volna gusztusa rá. Úgy csináltam aztán, ha éhes voltam, hogy késő este elmentem látogatóba, a kisszolgához, a széltanyára, s ha nagyon unszolt, elfogadtam tőle egy kis kenyeret, szalonnát. Különben se sokat törődtem az egész koszt ügyjel, mert napról napra nőtt bennem a szándék, hogy a gazdámat otthagyom. Egyre komiszabb és izgágább lett hozzám. Mondta, hogy nem érdemes engem tartani, mert annyit eszek, mint egy szakadt ló. Szégyeltem emiatt, és védekeztem, hogy az lehetetlen, mert annyit eszek csak, mint amennyit ő kiszab. Ordított rám, hogy befogjam a számat, mert úgy ráül egyszer, hogy ítéletnapig nem jön belőle hang. Egy este elpanaszoltam a kis szolgának, hogy miként bánik velem a gazdám. Azt hiszem, megnyúlsz tavaszra, mondtam neki. Hát, rongyember, mondta a kis szóga. Hagyd ott. Hagyjam ott? Én is gondoltam már arra. Sőt, úgy és annyit gondolkoztam rajta, hogy másnap este összegöngyöltem a szűröm, vállamra vetettem, s búcsú nélkül eltűntem a sötétben. Lassan lopva lábujjhegyen mentem ki a tanyából, hogy a csizmám sarka ne cuppogjon a sárban. Mikor a sötét elnyelte mögöttem a tanyát, úgy éreztem, mintha sose tartoztam volna hozzá. Hát bizony, ennek is meg kellett történnie. Elszöktem. Ha lesznek a világon emberek, már pedig lesznek, akik szájbiggyeztve fordulnak ezért utánom, vigasztalodjanak, ők is elszöktek volna. Ha meg nem, akkor bizonyosan csak azért nem, mert élhetetlenek és alamusziak. Én pedig nem voltam az. Igaz, velem a fene se törődött, hogy élek-e, megnövök-e, vagy temető töltelék leszek-e. Én csak állatszámba menő kis parasztkölyök voltam. Nem ahhoz a kaszthoz tartoztam, kinek fiaiba az okos, jó lelkű doktorbácsi kanállal tömködték az élet elixírt, hogy nagy erős emberekké nőjenek, s majdan acélos izmokkal fogjanak hozzá a pennaforgatáshoz. Az én osztályomnak nem szabad kövérkésnek lennie, mert akkor pihekél a kapa végén. Koplalnia kell annak ugyebár, és soványnak kell lennie, hogy jól mozogjon és sokat dolgozzon. Dolgozzon bizony, mert ha nem dolgozik, elkezd álmodozni. Az álmodozásnak pedig mindig az a vége, hogy a kalap mellé rózsa kerül. Az én kalapom mellé nem került rózsa, pedig én hazafelé menet, ugyancsak álmodoztam. Kivált, mikor felcsillant messziről szalonta lámpája.
Arra gondoltam, hogy büszke lehet rám anyám, hogy gyereklétemre éljen, egy-kettőre kivívtam a szabadságomat. Azt is tervezgettem, hogy többé nem kötök szövetséget a gazdaféle emberekkel, hanem beállok én bizony Szabó Inasnak. Milyen jó annak, álmodoztam. Akkor csinál magának nadrágot, amikor akar. Az öcsém meg legyen csizmadia. Akkor legalább jól meg lesz alapozva a családunk ruha és lábbeli dolga. A bátyám már úgyis bojtárs, ez épp elég, ha a családból egy valaki követi az apánk mesterségét. Olyan örömmel szedtem a lábomat, hogy azt vettem észre, már ott vagyok szalontán. A temető mellett kellett mennem egy darabon. Apámra gondoltam, hogy nem is tudja neki, milyen bátor fia van. Mert ímeni, minden szülői segítség nélkül intézi a maga ügyeit az éjszakai világban. De nem sok ideig vélekedhettem a bátorságomról. Előttem 10 lépése a temetőből egy alak ugrott ki. Átlépte az árkot, és a puha sárban mesztelenül jött felém. Éjfél körül lehetett az idő. Olyan félelem fogott el, hogy azt hittem, minden tagom olvadozik. Az addig hallott, minden kísértett járás eszembe jutott. Az alak jött. Minden hajamszála külön-külön ki akart ugrani a fejem bőréből. Már kiáltani akartam, vagy belegőgicsélni a nadrágomba, mit tudom én, mikor az alak megszólalt. Ki vagy, hé? Nem láttál erre egy kant? Elszökött az este eresztiskor, verje meg az Isten! Bagi volt az öreg csürhés. Ketten tocsogtunk aztán bé a Malom utcába. Ott az öreg elvált tőlem, én meg nekidőltem a kerítésnek, mert minden áron pihenése volt szükségem. Anyámat nem találtam odahaza. Még este elment kenyeret sütni az erdősboltba. Az ajtó zárva volt. Vettem a bicskám, s úgy, mint ahogy nyáron megszoktam, türelmesen kipiszkáltam az ablak görbölőjét, s aztán, hogy bene sározzam az ablakot és a falat, sáros csizmáim levetettem, s úgy búttam be. Meggyújtottam a mécsest, ettem, s utána béfeküdtem a szokott helyemre. Mikor világos reggel volt, anyám hazajött. Elcsodálkozott, aztán kifaggatott. Láttam, hogy se nem búsul, se nem örül, csak áll fáradtan és elgondolkodva. Előadtam neki tervemet, hogy Szabó Inas leszek, ingetett is rá, s láttam, hogy abba is belenyugatott. Mikor a komolyabb részén átestünk a dolognak, odafordult hozzám. Ugye az ablakon jöttél be? Ekkor jutott eszembe a csizma, hogy az ablak alatt felejtettem. Behozta anyám a csizmámat? A csizmádat? Nem én. Honnan? Az ablak alól. Elment az eszed. Ott nincs. Úgy, ahogy voltam. Mezítláb ugrottam ki. A csizmám nem volt sehol. Olyan bánat szakadt rám, hogy nem tudtam hova lenni. Íme, milyen keservesen szerezte meg szegény anyám. Én meg vigyázatlanságból egy éjszaka eltékozoltam. Azonban mégis megkerült. Délfelé leltük meg az udvaron egy rakás tuskó mögött. Kósáéknak volt egy kölyök kutyájuk, aki minden elmozdíthatót a tuskó alá hordott. Ott volt az én csizmám is. Az egyiknek akkorra már torkig összemajszolta a szárát, a másikét pedig éppen akkor kezdte nyelegetni. Megvolt tehát a kár. Az volt a szerencsénk, hogy az az öreg csizmadi, aki megcsinálta, nem követelt azonnal a javításért pénzt.
Bojtarkodásom első negyedéve ilyen formán fejeződött be, hogy a gazdám keresette, nem-e? Nem tudom, anyám sose szólt e felől semmit. Nagy szótlanságban éltem otthon néhány napig. Akkor azt mondtam anyámnak, kimegyek Jancsihoz Csegődre, amíg a sorsom eldől valamire. S alám beleegyezett. Szegény kis testvérbátyám, akkor még nem tudtam, hogy az ő kezét fogja már egy csúnya angyal. Mentem csak felé nagyvidoran, szalonta elmaradt mögöttem, fölöttem varnyúk és fellegek szálltak, s egy-egy nehéz esőcsepp oda koppant a kalapomra. Csepergős téli nap volt. Olyan szomorú, amilyen csak lehetett. A bátyám leszúrt a földbe egy karót, a kalapját rátette. Üsd, mondta, nézzük, eltalálod-e. Vaddióval és vadgesztenyével vertem. Végtelen szabadnak éreztem magam. A bátyám 2 évvel idősebb volt nálam, s nagyon komoly. Azt mondta, csúnya az élet, csúnya az őszi eső, a tél hideg és kegyetlen, hogy az istállóban fullasztó a levegő és büdös. Én nagy szemeket mereztettem, a kezemből kihult a vaddió le a földre a nyírkos falevelek közé. Szomorú lettem. Valami vad keserűség belém lopta magát. A bátyám odavetett szava elkezdett fájni, mint a seb. Oda léptem hozzá. 1/2 éve volt már, hogy így egész közelről nem néztem meg. Szép, nagy növésű fiú volt. 14 éves. Nem tetszett már az előbb se, hogy nem ő górálta a vaddiót a kalapra. Ahogy néztem az arcát, az alakját, úgy tetszett ez a komoly gyerek, meghajolva jár kell, mint valami terhet cipelne. A szája széle piros volt, lomhán mozgott, köhécselt. A szemében nagyon meleg és mély volt a fény. Én azt hittem, hogy nagyon belenőtt már a nagyok komolyságába, s most azért nem dobál. Levettem a kalapját a karóról. Nesze, mondtam csalódottan. Azért még te is csak 14 éves vagy. Azt akartam megértetni vele, hogy még ő is bátran dobálhat. 5 napja volt már, hogy kin voltam nála Csegődön. Este nem jártunk be soha, kint háltunk az erdő tövén, a falka is. Nekem tetszett a kunyhó, az erdő, a legelő csendje, csak azt nem szerettem, hogy éjjel ránk füllött az ázott gúnya, a pokrócok alatt annyira, hogy szinte gőzölgött. Ha eső nem esett reggelre, fagyok voltak, és tompa zúgással kapaszkodott mögöttünk az erdő. Ha belegázoltam a fák alatt a levélhalomba, úgy zörgött, mint a szeg. Puhán süppett bele a csizmám, s a felnyílott levélcsomó alól érzett az erjedés, mint a borszaga. Annak a napnak a reggelén, amikor a kalapot dobáltam vaddióval, közé mentünk a heverő falkának. Egy birka ott feküdt középen, felfúvódva. A 4 lába mereven előre nyúlt. Kihúztuk a többi közül. A bátyám elővette a bicskát és megnyúzta. A puffat dagadt beleket kidobta a dögből, aztán kivágta belőle a tüdőt, azt felhasította és sokáig nézte a légző csöveket. A tüdőből véres, vörös hab csordult. A szélein kékes-fekete gümők meredtek, oly nagyságúak, mint egy-egy vaddió. Az orrom megtelt dögbűzzel, a gyomrom émeigett. Szinte betemettett ez a dög a halál ismeretlen szagával.
A bátyám eldobta a tüdőt, és nagyon hallgatag lett. Jó sokára szólalt csak meg. Pista, úgy fáj a hátam. Lehet, Jankó, hogy göringyre feküdtél, mondtam neki. Nem felelt vissza semmit. A dögöt bekötözte a bőrbe, aztán botra vette, át a vállom, s bevitte a majorba. Az egész döggel számolni kellett. Mikor visszajött, a birkák már legeltek. Én ültem a kút káváján, s néztem, ahogy fáradtan közeledik. Nőtt-önnőtt az alakja, s fölötte a széthasadt fellegek mögül kiragyogott a nap. Egész nap szomorú volt. Amikor látta, hogy emiatt én is elkedvetlenedek, akkor szúrta le a karót, tette rá a kalapot. No, mondta, nézzük, hány vad dióval ütöd le? Ahogy álltunk az erdő alatt, én keserűen is megriadva, ő meg hallgatagon bámulva, majdnem egyszerre szólaltunk meg. Mi? Jön egy kocsi. Édesanyám volt. Az emberkinek a kocsiján jött, birkákat tartott. Kicsit botfülű volt, és úgy ismertük, hogy nem igen állja a bojtárt. Anyánk leszökött a kocsiról, engem alig, hogy észrevett, valami ennivalót hozott. Megmeleg flanell kapcákat, simogatta a bátyámat, aztán zsebkendőt vett elő. Miért hagyod ezt itt? Mondta, s törülgette azt a csíkot, amin a beázott kalapból végigfolyt az esőlé. A bátyám csak állt, és hagyta magát simogatni. Nekem úgy rém lett, hogy néha-néha megvonaglik a szája, mintha mondani akarna valamit. Valamit, amit még csak úgy sejt, de nem egészen biztos benne. Szomorú nagy szemeit elfutotta a könny, száját keményen összezárta, és nem szólt egy szót se. Mondják, hogy ami a jövőben történik, van úgy, hogy előre megérzi az ember. Ott él a tudat alján, még szavakban sincs formája se, de azért a lélek néha-néha rátapint. Én is, ahogy elnéztem a csendes, roskatag fiút, megéreztem egy pillanatra, hogy mi vár rá. Az idő olyan lett előttem, mint egy áttetsző függöny. Mögötte láttam a bátyámat, amint meghajolva lépked egy pont felé. Megértettem most már a tegnapi és az azelőtti dolgokat, hogy miért állt sokszor órák hosszat mozdulatlanul, ahelyett, hogy velem nevetne. Csak nézi bolyongó szemmel az ezernyi lehulló falevelet. Aztán annak a reggeli dögnek a tüdeje, hogy elnézegette, hogy kihasogatta és csóválta hozzá értetlenül a fejét. Anyám elbabuskodott a szótlan fiúval, meghúzogatta a rétli gombjait, hogy vajon nem tágulnak-e, a csizmáját levetettette, a meleg kapcát fölhúzatta vele. A botfülű ember odajött, s engem most rágatott. Nyilván mértékre tette testi erőmet, mint mészáros a húst. De valahogy keveselhette, mert odaszólt anyámnak. Bizez elég vigály gyerek. A további beszélgetésből megtudtam, hogy anyám elállított egy évre a botfülűhöz. Később megtudtam azt is, hogy a foglalót is felvette. A bátyám odajött hozzám. Hát, Pista, most már mész te is, mondta csendes, öreges hangon. Aztán elnézett messze a szürke levegőbe. Én sírni szerettem volna, valamit belejajgatni a világba.
Oda szerettem volna borulni a sovány kis összetört anyám ölibe, és ott elmondani, hogy csak hárman vagyunk a világon, hogy nem számít se ősz, se tél, se koplalás, nem számít semmi, csak maradhassak. De valami néma rémület megbénította a nyelvemet. Anyám megérezte, mi megy végbe bennem, mert elfordult, és én láttam, hogy összeroskad a két válla. Olyan kicsinek. Olyan magánosnak, olyan elhagyottnak látszott így. Ahogy a kötőjével babrált, leoldódott a szalag, s a kötő fél oldalt lecsúszott róla. Meglőtt varjakat láttam így, amint futnak a septől, és fekete szárnyuk vergődött a földön. A botfülű ember figyelmeztetett. Telik az idő, menjünk! Hamar elköszöntünk, és elindultunk. Anyám vissza-vissza nézett a bátyám felé, szólott valamit, és integetett neki. De olyan halk volt a hangja, úgy elveszett a szélben, mint mikor a magas háztetőket veri az esőcsepp. Már jó darabot haladtunk, mikor én egyszerre csak azt mondtam, nekem meg vissza kellene mennem Jankóhoz. A süket láthatólag dühös lett. Bizonyosan a megállásért, hiszen ő már úgy tekintett, mint egy évig megvásárolt tulajdont. De anyám előtt nem akart akadékoskodni. Itt maradt nálam a bicska, mondtam, ez a Jankóé, vissza kell vinnem. Hazudtam, nem volt nálam a bicska. Csak annyira meg voltam rendülve, hogy valamit mondani, valamit tenni kellett. Valahogy le kellett vezetni a hirtelen jött addig ismeretlen érzéseket. Vagy talán egy nagyot ordítottam volna, csak azért, hogy a semmibe hújjon. Hisz minden hangot elnyelt a táj, s az ólom színű ég volt. Visszakocogtam a bátyámhoz. Azt hittem, találok pár szót, valami nagyon jót, amit most el kell neki mondanom, de csak remegtem. Végre, mikor megszólaltam, úgy rémlett előttem, hogy a szavaimat lenyomja valami nagy teher. Hát most már én is megyek, Jancsi. Mit szólsz ehhez a botfülűhöz? Na, Isten áldjon meg! A kocsiról integettek, hogy siessek. Mentem visszafelé, mögöttem elmaradt az erdő, a legelésző puha, nagy, lapos birkák, a kunyhó. Mikor félúton voltam a kocsi és a bátyám között, megállottam és visszakiáltottam. Jövőre, Csegődre állok be én is! A bátyám csak állt az őszi legelő közepén, állt egyenesen a két tenyerét az arcára tapasztva, s úgy látszott, mintha zokogna. A kocsi meg-megkottyant a mély sárban, itt-ott. Gelegonyabokrok voltak az út mellett, nagy seregverebek rebbentek fel róluk, csak annyi volt a zaj. Én ültem szótlanul a kocsi derékban. A nadrág kizsírosodott rajtam, s ahogy a nedves időben megnedvesedett, a piszkot könnyen lehetett róla kapargatni. Azt akartam, s oda-oda néztem, hogy mennyi gyűlik belőle a körmöm alá. Anyám hátra-hátra simogatott a kezével, hogy elérje a fejemet. Hogy nem beszélgethetett velem, hát így akart szegénykém egy kis vigasztalót adni. Szalontán aztán leszállt a kocsiról, mink meg mentünk tovább. Mikor utána mentem, fekete kendője épp eltűnt egy utca homályos torkolatában.